derüljön már ki, hogy ez tényleg így van, hogy egy papírdarabot valaki összefirkál, akkor az bűncselekmény. Én most azt elkövetem, és utána feladom magam. Vádolt 2023. augusztus 4 napján 10 óra 45 perc körül időben megjelent Pécset a Dr. Vörös André utca 15 szám alatt található Babics gimnázium udvarán, hol az ott található háborúpártiak a baloldal belesodorna minket a háborúba feliratú plakátot megrangálta oly módon, hogy arra piros festékszóró sprével a pártpolitika tilos az iskola területén és egyoldalú állami támogatásból feliratot helyezte el, valamint a plakátra Paprika Rancsi fejrajzot festett. Ugye gyakorlatilag 88 ősze óta roma közösségekben dolgozom, tanárként, aztán később újra jogászként. Nekem az első diploma az egy jogászdiploma, utána szereztem egy tanári diplomát is. Jelenleg ugye van ez a 100 napos fogházbüntetéssel járó tárgyaláson, ami egy elég súlyos büntetés, azért akár is nézzük. Ha nem fizetem be önként a 130 000 forint büntetést, nem fogom. A kék színű mellett volt az a plakát, tehát a kék színű ott volt valami plakát, és a mellett elő plakát, és ha látjátok, ez egy iskolaudvarnak a vége. Abban az esetben tiltja a köznevelési törvény az ilyen politikai tartalom kihelyezését, hogyha ott folyik oktatási tevékenység, és ugye ezzel kívánom bizonyítani, hogy ott nyári ügyelet formájában milyen tevékenység valóban folyamatban volt. A vádlott a plakát kihelyezésének a jogszerűtlensége kívánta felhívni a közfigyelmét. Több olyan érdekessége van ennek az ügynek, ami indokolja azt, hogy mi ebben ingyenes jogi képviseletet biztosítsunk. Mik a véleménynyilvánításnak, a szabad véleménynyilvánításnak a keretei. Tehát mikor engedhető meg, hogy akár rongálással valaki kifejezze a véleményét az adott ügyben. Ezeket a kormányplakátokat gyakorlatilag 2010 óta dekorálom ki. A kormány ez már utasította a rendőrséget, hogy ilyen esetekben, ugye akkor voltak ezek az első ilyen tömegével kirakott plakátok, ezek ha Magyarországon jössz, akkor nem vetted el már a magyarok munkáját, meg ezek a süket szövegek, és akkor ezt elkezdték az emberek összefirkálni, meg megrongálni, és akkor a kormány utasította a rendőrséget, hogy járjon el. Még emlékszem, az újságban olyan is volt, hogy valamelyik rendőr nem járt el, és valaki följelentette a rendőrt, hogy látta, hogy a rendőr látta, mint valaki éppen összefirkált, és nem járt el, és a rendőrök ellen fegyelmet indítottak, és ezt a kormány közleménybe köztétette, hogy igen, a rendőrök ellen fegyelmet indítottak, mert nem jártak el, tehát egy eléggé kemény, a rendőrök nem akartak eljárni ilyen ügyekben. Egy tavalyi jogegységi határozat óta a falfirka, mint olyan, ami egy olyan körülmény, ami akár az 500 forintos rongálást is bűncselekményé minősíti. A kúria szerint ez a falfirka ez elkövethető gyakorlatilag minden idegen vagyontárgyra. Tehát én, hogyha a barátomnak a könyvére ráfirkálok, akkor az falfirkának minősül, és elkövettem egy bűncselekményt, aminek az abszurditását azt gondolom, hogy nem kell ecsetelni. Ez a plakát, ez egy köznevelési intézmény, egy általános iskola és gimnáziumnak az udvarán volt. Az egy dolog, hogy hál' Istennek kifele nézett, nem befelé a gyerekek felé, de ugye a gyerekek azért az iskolába menet minden nap látták, és ezt a köznevelési törvény kifejezetten tiltja. Ugye itt az volt kiírva, hogy az ellenzéki politikusok, szinte az összes politikus, azok háborúpártiak. Most, hogy Pécsváros ilyen inkább ellenzéki szavazókba való város, és jön a gyerek az iskolába, és hát az ő apukája az háborúpárti. Szóval hogy azért ebben van egy ilyen, mert az ő iskolájában azt hirdetik, hogy az ő apukája háborúpárti. Szóval hogy azért ez nem. Itt azért közvetetten egy állami pénzből finanszírozott pártpolitikai véleménynyilvánítás van, és itt mondom, nem a pártpolitikai, mert minden párt persze nyilvánítsa ki a másikról a véleményét, ezzel nincsen baj. Baj azzal van adott esetben, hogyha ez állami támogatással párosul. Az állam az nem tehet neki politikai tartalmú plakátokat, ez számos nemzetközi jogszabály, olyan jogszabályok, nemzetközi egyezmény, amiket Magyarország aláírt és ratifikált. Itt van mondjuk 4, ott van 2, az 6, itt van 2, az 8, ott van 1, 2, 3, az 11. Főállásban dolgozom,
több mint 30 éve ezen a területen. Tehát roma közösségeknek, főleg a gyerekeknek az előmenetele, integrációja, társadalmi mobilitás elősegítése érdekében. De most ez egészen tavalyig folyt. Közvetlen főnököm, aki nyilván jó barátom, hiszen ezek civil közösségek, szólt, hogy most telefonáltak a belügyminisztériumból, kifejezetten a belügyminiszterre hivatkozva, hogy amennyiben, hogy konkrétan ugye rólam tudták, én nem fejezem be a nyilvános közéleti tevékenységemet, akkor a továbbiakban a szervezeteink nem fognak támogatást kapni. Egyetlen egy kollégának nem szóltam, azért is megírtam a felmondásomat, mert azt gondoltam, hogy nem szabad olyan helyzetbe hozni a kollégákat, és főleg a kuncsaftokat, azt a több ezer embert, akivel mi ottan hosszú évek óta foglalkozunk. És én ezt eddig tudtam csinálni, és gyakorlatilag onnantól kezdve az állam azt mondta, hogy én ezt nem csinálhatom, ha csak nem adom fel azokat a demokratikus jogaimat, ami az államot is elvileg minden demokratikus államot szolgálna. Ez egy polgári engedetlenségi tevékenység, ahol az embernek nagyon határozottan képviselnie kell mindig és mindenkor azt, hogy amit teszek, azt azért a végcélért teszem, tehát van egy konkrét célom. Akkor lehet valakit elítélni, még ha tényállásszerű is a cselekmény, hogyha az a cselekmény veszélyes a társadalomra. Én azt gondolom, hogy ha egy jogsértésre hívja fel a figyelmet, adott esetben tényállásszerű rongálással, tegyük fel, hogy az, én azt gondolom, hogy akkor is fel kell menteni társadalomra a veszélyesség hiányában. Ha úgy alakul, akkor be kell menni a börtönben, és le kell ülni ezt a dolgot. Még az is lehet, hogy ez segít egyébként ennek az ügynek. És azt gondolom tényleg, hogy ezt nem mindenki vállalhatja föl, de valamit azért mindenki csinálhat. Előkészítő ülésen ugye nem fejezhető be az ügy, a bíróság tárgyalásra tűzi az ügyet. A tárgyalás időpontját április 10-én 9 órára tűzi ki.